Sziasztok! Köszöntök mindenkit! Ez a videó arról fog szólni, hogy átvesszük, hogy hogyan kell helyesen beállítani a spinner kerékpárt. 3 fontos dolog van, ami miatt minden esetben minden tekerés előtt be kell állítani az eszközt. Az egyik az, hogy kényelmes legyen a tekerésed, a másik az, hogy biztonságos legyen a tekerésed, a harmadik pedig az, hogy hatékony legyen a tekerésed. Minden spinner kerékpár évjárattól és típustól függetlenül 3 beállítási lehetőséggel rendelkezik, illetve az újabb modelleknél van egy 4. beállítási lehetőség is. Minden biciklinek lehet állítani az ülés magasságát, az ülés vízszintes pozícióját, a kormány magasságot, illetve a kormánynak a vízszintes pozícióját az újabb modellek esetén. Az első, amit beállítunk, az ülésnek a függőleges magassága. Van egy rögzítő csavar hátul, ezt kell kilazítani, és miután kilazítottad, szabadon tudod fölleállítani a nyerget. Az első és legegyszerűbb módja, hogy nagyjából belőtt, hogy milyen magasságból kell elindulnunk, az az, hogy a bringa mellé állsz, vízszintes helyzetig fölemeled a combodat, és nagyjából ez lesz az a magasság, ahova a nyerget el kell helyezni. Egyébként a medencétből ki tudsz tapintani egy csontot, ezt itt oldalt találod, nagyjából ez lesz az a magasság, ahova a nyerget be kell állítani. Jó? Úgyhogy az első lépés az ez, beállítjuk az ülésnek a magasságát nagyjából, majd fölülünk a kerékpárra. Jó? Hogyha fölültél a kerékpárra, úgy tudod leellenőrizni, hogy ez a magasság valóban jó volt-e, hogy az egyik pedált legalsó fázisba pörgeted, ahogy most látható, ez azt is jelenti, hogy 6 órához pörgetjük le a pedált, és a sarkadat ráteszed a pedálra. Jó? Ebben az esetben nyújtott állapotban kell, hogy legyen a térded, hogyha nem éred el a pedált, vagy nyújtózkodnod kell érte, akkor túl magasan ülsz, hogyha pedig hajlított állapotban van a térdizületed ebben az állásban, akkor pedig túl alacsonyan ülsz. Jó, ahogy látható, nekem most nyújtva van a térdem, elérem a pedált, úgyhogy ez a magasság nekem megfelelő lesz. A második dolog, amit beállítunk, az ülésnek a vízszintes pozíciója. A vízszintes pozíciót úgy kell meghatároznunk, hogy ebből az állásból egy picit visszapörgetünk a pedálon, ahogy most látható, a hajtókarok vízszintes helyzetben vannak, az egyik lábam az előső fázisban van, a másik lábam a hátulsó fázisban van, jelen esetben a jobb lábam van az előső fázisban, és a pedál tengelyénél, a pedál közepénél elképzelek egy függőleges vonalat, és ez pontosan a térdem előtt kell, hogy elhaladjon ez a függőleges vonal. Tehát ez azt jelenti, hogyha túlzottan előlősz, hogyha a térded a pedál tengelye elé kerül, akkor hátrébb kell vinned a nyerget, hogyha túlzottan hátul vagy, akkor pedig előrébb kell csúsztatnod a nyerget. Jó? Az ülés vízszintes pozíciójának az állítása itt a nyereg alatt található, kilazítod, és már is lehet előre-hátra mozgatni a nyerget. Jó? Fontos ez a beállítás is. Miután ezzel megvagy, a harmadik beállításunk az a kormánynak a beállítása, a kormány magasság. Normál esetben azt szoktuk javasolni, hogy a kormány egy magasságban legyen a nyereggel. Jó, hogyha esetleg valakinek derék problémája van, hátfájása van, várandós, akkor javasoljuk, hogy emelje magasabbra a kormányt. Itt van elől ez a rögzítő csavar, lehet rajta lazítani, és föl lehet emelni a kormányt tetszés szerint. Itt nem érdemes túlzottan magasra emelni, nem érdemes túlzottan alacsonyan hagyni, mert a hatékonyság kárára mehet, illetve a kényelem kárára mehet. Tehát én azt javaslom, hogy a nyereggel egy magasságba, vagy esetleg egy picivel magasabbra állítsuk a kormányt, ez így tud kényelmes lenni. Jó? Azoknál a bringáknál, ahol lehet a kormánynak a vízszintes pozícióját is állítani, a kormány tetején van egy állítási lehetőség, kilazítod és tudod előre és hátra csúsztatni a kormányt. Ez azoknál az embereknél javasolt, akiknek hosszúak a felső végtagjai, és picit bezárva érzik magukat. Ilyenkor nem az a megoldás, hogy a nyerget csúsztatom hátrébb, hanem a kormányt csúsztatom előrébb, és kényelmesebben el tud férni ezen a kerékpáron az is, aki magasabb, vagy hosszabbak a felső végtagjai. Jó, tehát először beállítjuk az ülés magasságot, utána az ülés vízszintes pozícióját, utána pedig a kormány magasságot. Ami még nagyon fontos, hogyha ezek megvannak, akkor hatékony lesz a tekerésünk, biztonságos lesz a tekerésünk, kényelmes lesz a tekerésünk, és ami még nagyon fontos, hogy az ellenállás szabályozó az egyben egy fék is, egy vészfék is, ez azt jelenti, hogyha bármi probléma lenne hirtelen, tekerés közben szeretnénk nagyon gyorsan megállni, ezt lábunkkal egyből nem tudjuk megtenni, hogyha ezt a gombot föntről lenyomjuk, akkor egyből meg fogunk állni, ezt most be is fogom mutatni, lenyomom a gombot, és egyből megálltam a tekeréssel. Jó, hogyha bármi probléma lenne, akkor csak nyomjatok rá a vészfékre. Köszi a figyelmet, és jó tekerést mindenkinek! Sziasztok!